Sziasztok! És a mai videóban Crow-t fogom felvinni Max Tierre. Ez amúgy egy ilyen sorozatrész lesz, és hát és folyamatosan minden sorozatban 50 kupát fogok haladni, de kezdjük is el. Amúgy ez még az első kör, és amúgy az a taktikám, hogy az egész meccs alatt egy ilyen bokorba fogok belebújni, és a végén kibújok, és ugye kapok kupát. Amúgy ilyen videók lesznek ezen a gameplay csatornán, úgymond, de lesznek olyan videók is, amik a Monával és másával lesznek, csak még ki kell találnom, hogy milyen, addig ilyen gameplay videók lesznek. Na de most koncentráljunk a meccsre, mert el fogjuk veszíteni. Hát meg is ölt. Na mindegy, akkor egy új kört megyek. -1 kupa, az annyira nem annyira sok. Akkor egy új kör, egy új kezdet, és amúgy, hogyha tetszik ez a videó, akkor kommentben meg is írhatjátok, hogy esetleg egy ugyanilyen videók legyenek, vagy hogy Brawl Stars-ban mondjuk ilyen kihívás videók, vagy hát bármilyen kihívás videó, hogyha ilyen ötletetek van, akkor nyugodtan írjátok le kommentbe. Nem tudok beszélni. Amúgy nem tudom, hogy amúgy lehet, hogy egy picikét unalmas ez a taktika, amit én alkalmazok, hogy így a bokorba bújok, és semmit se csinálok, csak nézzék ki a fejemből, úgymond, de hát ez a legegyszerűbb módja annak, hogy eljussak 1000 kupára. Most jön a Grom, meg kéne őt ijeszteni. Elrontottam, na mindegy. Még 6 brawler van, már csak 5. Úristen, ilyen lassan folynak az ellenfelek, és ez a füst is jön. Na, de amúgy meg hogyha tetszik nektek az ilyen videó, akkor egy lájkkal és egy feliratkozással jelezhetitek. Most koncentrálok, mert mi van? Ez most mi volt? Mindegy, nem értettem, hogy ez most mi volt, miért lökte hátra, vagy mi lökte hátra egyáltalán. Mert csak én, ez a Griff, meg a Shelly, nem tudom. Én amúgy nagyon nem vagyok képbe a Brawl Stars-szal, mert nagyon keveset szoktam játszani, de amúgy szeretem. Meg hogyha ilyen célokat tűzök ki, akkor eléggé jó szerintem. Hát jó, akkor 3. lettem. És amúgy azért Crow-t választottam, hogy felvigyem Max Tierre, ugye 1000-re, mert hát ugye ő áll legközelebb hozzá, szóval ja. És hát nekem ez lenne az első ilyen Max Tieres brawlerem, és amúgy nem is tudom, hogy miért a Crow a kedvenc brawlerem, szerintem amúgy azért, mert madár, és hát a kutya az első állatom, az első kedvenc állatom, ez a Leo már megint rám jön, de miért jön rám mindenki mindig? De meg tudtam menekülni. Szóval az első kedvenc állatom az a kutya, a második kedvenc állatom pedig a madarak. Ezt azért lehet tudni rólam. Most így amúgy óvatosan megyek, ott egy báz, mondjuk azt meg lehetne emelni, de először inkább elmegyek ahhoz a dobozért, mert az kicsit biztonságosabb szerintem, hogyha még gyűjtögetek egy picit. Aztán megöljük Buzzt,
meg már jön is rám, szóval, ja, de jó, hogy nem rám ezért. Most így meg tudtam menekülni épp időben. Meg kéne ölni, de az a baj, hogy amúgy sok izéje is van. Jaj, ne. Micsoda mentés. Na ez, ilyen még sose volt. Mert hát, mint mondtam, szinte soha nem szoktam játszani Brawl Stars-t, csak most unatkozom, meg most nem is tudok ilyen videókat kitalálni, ezért amíg nem találom ki, addig ilyen gameplayek lesznek, és ugye ez lett a csatornám másik neve is, hogy Hound Dogs and Gameplay, szóval ja. Meg amúgy én szeretem az ilyen gameplayes csatornákat, és ja. Mikorra most rámegyünk, szépen. Jó, oké. Csak jön a Leon. Harmadik lettem újból. Szóval, ja. És most egy gyors time-lapse következik. Már csak egy győzelem választ el a 750 kupától. Menjen a timelapse. Na, hát ez nem ment túl fényesen, szóval menjünk egy új kört, és remélem, hogy az utolsó is egyben. Na, hát meglett a 750 kupa, és egy Stardrop, ami szuperre, 47 kupa, és 1220 ilyen fejlesztőpont a Brawl Pass-be, és 20 ilyen coin. A Brawl Pass majd egy másik videóba fogom így beklémelni. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót, és ne felejtsétek le kommentbe leírni az ötleteiteket. Én Mira voltam, sziasztok!